Jó napot kívánunk! A mikrofonnál Gyermán Mónika. Üdvözöljük Önöket a Cserkész Rádió júliusi adásában. Június 4-én véget ért a Cserkész év, amit egy évzáró összejövetellel zártunk a Mastic Parkban. Őrsi programok, versenyek, kézügyességek színesítették a programot, amit egy közös tábortűzzel koronázták meg a cserkészek. Közben beindult már a nyári vakáció, és cserkészeink megtartották csapattáboraikat is, amelyek június 10 és 17-e között voltak. A leánycserkészek a Kelly's Islandon táboroztak idén, a fiúk pedig egész West Virginiába, Whitmerbe mentek tábort verni, ahol egy csodálatos környezet fogadta őket. Most nyáron regőseink ismét ellátogattak Magyarországra, a 3 hetes regős körútra. Munkatársunk, Dorgai Zsófi ellátogatott Kazára, hogy hírt adjon nekünk a körút első részéről. Jól érezzük magunkat, itt vagyunk. Én először egy kicsit féltem a körútról, de mostan már nagyon kényelmes vagyok itt a faluban, és én nagyon élvezem magamat. Nagyon izgulok, jó programok vannak, és kicsit fáradt vagyok, de jó érzem magamat. Az egész család otthon van, szóval kicsit hiányzanak, de hiányzik az otthon, az én családom, de azon kívül nagyon boldog vagyok itt lenni. Mióta vagytok a regős csoportban, és miért szerettek regősök lenni? Én most már pedig azt hiszem 2018-ban kezdtem, és azóta vagyok benne. És nagyon élvezem a táncot nagyon élvezem, majdnem mind a családom táncol is, szóval a tánctanulás. Azt mondom, hogy az a legjobb, mert látni fogjátok majd a nagy szereplésen, hogy mit tanultunk, és én erre alig várok, szóval igen. Nekem is jár tánctanulás, nagyon várom. Megveszem a szegénységet, ráadásul azzal szerető. A magyar a népviselet és néptánc kezd meghalni, szóval itt vagyunk, hogy tartsunk aztat. Igen, tehát nagyon szerencsések vagyunk, hogy tovább tudjuk ezt vinni, meg hogy tudjuk élőben megérezni, meg ezt élvezni, ezt a hangulatot. És mesélnek nekünk, hogy itt milyen volt az élet, meg hogy a táncokról még mesél, hogy ezt ekkor táncoltuk, vagy akkor, meg a jelentőségét is megtanulni. Ez egy clevelandi tradíció, és minden körúton szoktak nyomtatni egy ilyet. Ez egy kicsit egy útmutató, hogy akkor tudjunk kérdezősködni az itteni lakóknak, és aztán megismerni jobban, meg aztán ez azért jó, mert egy pár év múlva, amikor már idősebbek vagyunk, akkor már visszanézhetünk rá, és hát eszünkbe jut mindaz, amit itt láttunk, megélveztünk. Sok a tanulmány ebből is, mert néhányszor ott vagy, és ott tanulod, néha pár nap azután elfelejtett, és itt megtartod, szóval későbbre is használni kell, akkor itt bent van a füzetetben. Házi feladat is lesz benne? Van benne? Igen, sok Minden feladat. Minden napra adnak, hogy akkor mit kell kitölteni. Tehát azért izgalmas, hogy új kérdéseket és új próbát kell. Igen. Melyik programot várjátok a legjobban az egész körút során? Igen. Én szerintem magát a táncot várom a legjobban, meg a viseletet. Holnap reggel megyünk Szentmisére, és majd felveszünk a szép kazári viseletet. Azt alig várom. Nagymamám Kisterenyei, ami 2 faluval odébb van, és
ő mesélt nekem annak idején, mikor én 10 éves voltam, hogy ő mikor ő 10 éves volt, hogy ő segítette egy kazári mennyasszonyt fölöltöztetni, és akkor elhatároztam, hogy na, én is szeretnék kazári mennyasszony lenni, és akadt egy olyan férfi, Szent Király Endre, aki ebbe partner is volt, férjem, és beöltöztünk kazári népviseletbe, és palóc lakodalmat tartottunk a Philadelphiai Magyar Tanyán. Ez jutalomút is, meg kutatás is, meg ismerjük a magyar gyökereinket közelebbről. Tehát sok mindenről hallanak, meg még képeket is látnak, ugye, mert ma az interneten mindent lehet látni, de ténylegesen megélni, el kell jönni. És ez erről szól, hogy ők a tetteken át, az itt léten át őszintén megtanulják, vagy megismerjék, hogy azt, amit könyvből, meg képekből láttak. A regős munkából azt hiszem soha nem lehet kiöregedni. Remélem, hogy a fiatalok valami kicsikét bevisznek a saját úgynevezett civil életükben. Ugyanúgy a cserkészetből sem lehet kiöregedni. Hiába van az, hogy van olyan cserkészszövetség, aki úgy gondolja, hogy ez csak is egyetemista korig szabad űzni. Ez nem így van. Életre szóló fogadalmat tesz az ember, amikor cserkészé válik, meg amikor vezetővé válik, akkor még erősebb fogadalmat tesz, hogy élete végéig képviseli a cserkész törvényeket, és úgy éli az életét, ahogy az a 10 cserkész törvény megírja. És ebben benne van az, hogy a magyarságot szolgálja, és hát a szolgálat először a megismerésből áll. Most idén lerövidítettük a kazári részt 1 hétre, mert most Székelyföldig, illetve Moldváig megyünk, és az egy nagyon nagy távolság, és biztosak akartunk lenni, hogy nem rohannunk végig. Tehát Kazár után 5 nap Székelyföld, utána 3 nap Gyimesvölgye és 3 nap Moldva. Hogy látod a csoportban, milyen reakciókat, első benyomásokat lestél el? Nagyon lelkes társaság, szeretik egymást, értékelik ezt az utat. Jó, készültünk is rá rendesen, mert már 2 éve gyűjtünk rá pénzt, ezen kívül, amit ők gyűjtöttek. Gulyás lángos elviteles akciót tartottunk, a csokoládét adtunk el, mindenféléket bevetettünk, tehát nem készülnek rendesen. Ezen kívül mindenki kapott egy témát, amit fel kellett dolgozzon, saját kutatása alapján bemutatni a csoportnak, és utána egy ismétlő játékkal, ilyen őrsi játékkal játszani az anyaggal. Tehát ők már hangolódnak rá egy jó ideje. Ezen kívül, mikor hazamegyünk, akkor az 50. évfordulónkat fogjuk megünnepelni novemberben, tehát az az anyag, amit itt fogunk tanulni, az mindjárt színpadra is kerül majd novemberben. Hálásak vagyunk a clevelandi magyar társadalomnak, hogy segítettek nekünk ezt az álmunkat valóra váltani, azzal, hogy anyagilag támogattak bennünket, és megsegítettek a munkánkat. Hálásak vagyunk a cserkészek barátok körének, ez a fenntartó testületünk. Ők is rengeteget dolgoztak azért, hogy keresünk $40,000, hogy itt lehessünk, 35-en. És hálásak vagyunk a szülőknek, akik megengedték, hogy elhozhassuk a gyermekeiket, akik bíznak bennünk, hogy merik elengedni olyan messzire a gyerekeiket. Nekem az jelent sikert, ha ők hazamennek, és el is tudják mondani, hogy mi történt itt, új szavakkal, amiket még soha nem használtak. Sikert jelentene az, ha ők egymás között nem angolul beszélnének, hanem 3 hét után inkább magyarul beszélnének. Sikert jelentene az, ha ők a mindennapi életükben valamilyen szinten valamit változtatnának, mert itt és megvilágosodott előttük valami, vagy megtetszett nekik, tehát hogy hasson rájuk az életükben. Ez lenne a siker. Szép estét! Sugar, jegenye fa van az udvarán.